Bemutatom nektek a 3 videós vlog alapjait. Első a nevetésvlog, második a pálmabüfőiska, harmadik pedig a pálmabüfő és a nevetésvlog. Persze van még 4, 5, 6, 7, 8, 9 vlog is. De én úgy gondolom, hogy azt nem próbálom meg előadni, mert ez fáradban már. Így az első vlogunk a nevetésvlog. Második vlog pálmabüfős. És a harmadik nevetés és pálmabüfős. És ezután, ha videókat készítek, így kell ezt csinálni,